Jó magam is köszönetet mondok képviselőjelöltársaimnak, az indító politikai szervezeteknek, szimpatizánsoknak, abban, hogy gyakorlatilag valóban példát mutatunk országos szinten, hogy lehet tisztességesen választási kampányt is lefolytatni itt Kiskunfélegyházán, eltekintve egy-két kisebb atrocitástól, amiről hát nyilvánvalóan egyikünk sem tehet, én is úgy gondolom, hogy csak így tovább, egymás családját, emberi tisztességét, méltóságát tiszteletben tartva, bármilyen problémát egymás között rövidre zárva, én úgy gondolom, hogy ezt a példaértékű tevékenységet, választási kampányt tudjuk folytatni, és így fogjuk befejezni. Én ebben reménykedek, ebbe kérem a képviselőjelöltek segítségét, és saját magam segítségét is természetesen felajánlom. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Amennyiben a választások során bizalmat kapnak a képviseletre, mi lesz az első, a legfontosabb dolog, amelynek megváltoztatását, megvalósítását szorgalmazni fogják? Dr. Göre István. Hát együttműködés az új képviselőkkel, és én nagyon remélem, hogy minél többen bekerülünk a parlamentben a különböző választási matematikai szabályoknak megfelelően, természetesen, akár lokális problémák vonatkozásában, akár Bács-Kiskun megyei problémák vonatkozásában. A különböző pályázati lehetőségek, pályázati pénzek megragadását folyamatosan úgy gondolom, hogy párt érdekektől függetlenül közösen tovább fogjuk vinni, mert azért választási kampánytól függetlenül, az új kormány fölállásától nem teljesen függetlenül, hogy szokták mondani, a tatarozás alatt a munka azért folytatódik. Tehát nem tudnám elképzelni azt, hogy most pár hónapig például az uniós pénzek, a pályázati pénzeknek a különböző becsatornáztatása leálljon. Nagyon lényegesnek tartom, hogy az egészségügyi intézmények működőképességét közös erővel fenntartsuk. Itt elsősorban a kisebb méretű városi kórházakra gondolok, és ebben én úgy gondolom, hogy mind szakmai, mind politikai egyetértés van, és minket is érint a Kiskunfélegyházi Városi Kórházat. Folyamatában van a városi sportcsarnok finanszírozásának az átgondolása. Varga Zoltán miniszter úrnál voltunk Ficsor József polgármester úrral, és képviselőtársaimmal, attól függően, hogy hányan jutunk be, én úgy gondolom, hogy ezt a folyamatot szintén folytatni kell, ami azt jelenti, hogy a finanszírozási futamidőt kitolva egy jóval kedvezőbb konstellációt és finanszírozási lehetőséget tudunk a város számára biztosítani, ami a költségvetési terhelésünket szintén csökkentheti. De én úgy gondolom, hogy annak ellenére, hogy bizonyos kormányhatározat már született a ganzrök megmentéséről, és ennek az uniós jogszabályokkal koherenciában lévő kidolgozása, ami jogszabályoknak és finanszírozási feltételeknek megfelel. Én úgy gondolom, hogy a kormányváltás vagy az új kormány megalakulása után, illetve közben is mindannyiunk érdeke és kötelessége. Biztos vagyok benne, hogy ez is feladatom lehet, illetve lesz, amennyiben mandátumot kapok, de együttműködésemet ajánlom fel többi képviselőjelöltársammal, amennyiben bekerülünk a parlamentbe, és ezeket a kérdéseket nyilvánvalóan lehetne tovább sorolni, rengeteg tennivalónk lesz, és én úgy gondolom, hogy meg is fogjuk oldani közös akarattal és közös munkával.